Üdvít az 5. egyben utolsó napom. Ha eljutottál idáig, gratulálok, te tényleg kitartó vagy, tényleg befejezed azt, amit elkezdtél. Hiába új dolog, hiába tűnik nehéznek. Ugye az első napon megnéztük a program telepítését, a projektek típusait. A második nap belemásztunk a C-Sharpba ténylegesen, a harmadik napon megnéztük a formokat, a negyedik nap pedig egy projektet csináltunk belőle. A mai nap, a 5. nap összeszedtünk néhány hasznos oldalt, és megmutatjuk, hogyan tudjátok azt a ti hasznotokra fordítani. ChatGPT, Stack Overflow, stb. Ha úgy érzed nehéz, ne ijedj meg, tényleg az, ez egy nagyon-nagyon nehéz készség, sokat kell gyakorolni, sokat kell vele foglalkozni ahhoz, hogy tényleg jól legyen benne az ember. Nyilván, ha van valami tapasztalatod benne, akkor jóval egyszerűbb dolgod van, de akkor se ijedj meg, ha teljesen kezdő vagy, semmi probléma nincs ezzel, bele fogsz jönni, menni fog. És ha ide eljutottál, akkor tényleg megérdemled azt, hogy benne legyél a kurzusban, hogy részt vegyél benne, hogy személyesen tudjunk neked segíteni. Egy jóval nagyobb tudást fogunk ott tudni átadni neked, mivel jóval több időnk van, ugye ott a te időbeosztásod szerint tudod csinálni az anyagokat, nem leszel sietetve úgymond, hogy napi szinten napról napra csinálni kell feladatokat, beleölni 40 percet, minden egyes nap 40-50 percet, teljesen rád van bízva, olyan ütembe haladsz, ahogy szeretnél, ha valamiben elakadsz, segítséget szeretnél kérni, megtalálsz minket, lesz egy külön zárt Facebook csoport ennek egy ilyen kurzuscsoport, ott is elérsz minket, e-mailbe is elérsz minket, a személyes Facebookonkon is elérsz minket, rengeteg lehetőséget fog biztosítani számodra. Egy olyan tudást fogsz kapni, amire alapozva el fogsz tudni indulni magabiztosan a programozó karrieredem, fogsz tudni vállalni ilyen freelancer, szabadúszó munkákat, el tudsz menni céghez dolgozni, stb. És mindezt anélkül, hogy egy papírként lobálod a kezedbe, hogy igen, én ezt érem, tudjuk ez hogy néz ki, a tudásodat fogják tudni értékelni, és nem az, hogy mit viszel a kezedbe. Ha ez érdekel téged, akkor nézd meg a tájékoztató videót a backupcoding.com kurzus oldalon. Nem is húzom tovább a szót, még a végén kicsit fogok erről beszélni, de addig is hajrá! Sziasztok, kedves nézők! Én Gergő vagyok a Backup Codingtól, ez pedig a programozó kívásunk 5. az utolsó napja. Kezdésnek szeretném nektek bemutatni annak a feladatnak a kiegészítését, amit 4. nap végén említettem nektek. Ugye itt a kőpapírolós formos feladatunkról van szó, annyival egészítettem ki, hogy hozzátettem a statisztikai opciókat, tehát hogy mentse azt, hogy hányat nyert-vesztett a játékos és hány döntetlen volt, és azt, hogy ezt mentse a rendszer, a program valahova, majd minden egyes visszanyitásnál ezt onnan betöltse, ezáltal ha 1-2 nappal később játszunk ezzel a kis játékkal, most ez a játék a példa, tehát hogy az a lényeg, hogy bezárás után újra nyitjuk a programot, akkor ne veszítsük el ezeket a statisztikai adatokat. Nos, megjelölgettem azokat a sorokat, amiket módosítottam. Igyekszem a logikai sorrendben végighaladni rajtuk, és akkor elmagyarázok mindent, hogy mi miért volt. Jó. Első. Ide létrehoztam 3 intet, ezt így is megtehetitek, hogy int és veszővel elválasztva 3 megnevezést, egy statisztika, tehát stat nyert, stat vesztett, stat döntetlen változókat. Aztán pedig mutatok nektek egy nagyon jó funkciót, ami pont tökéletes az ilyen megnyitás vagy bezárás utáni újranyitás esetén az ilyen egyszerű beállítások mentésére. A projekt fület lenyitva, legalul itt van a projekt nevetek, ugye jelen esetben nekem ez a 4. nap properties, tehát ez az egész projektnek a tulajdonságai, és itt van ez a settings bal oldalt, majd itt rányomtok erre a Creator Open Application Settings gombra. Itt ez normál esetben üres lenne, viszont nekem már nem az, mert ide létrehoztam 3 int, láthatjátok, itt van nagyon sokféle változó, létrehoztam 3 int típusú változót, nyert, vesztett és döntetlen néven. Ezeknek jelenleg mindegyiknek az értéke 0. A scope az, hogy user vagy application, usert használjátok, nem megyek bele most, hogy miért usert használjátok, az kell nektek, az az alap egyébként. Szóval itt létrehoztam 3 változót, amit ez egy olyan tulajdonságként van kezelve, amit a rendszer nagyon egyszerű parancsokkal automatikusan tud menteni. Mutatom ezt, hogyan működik. Szóval stat nyert, vesztett, döntetlen. Oké. Ahogy betölt
a formunk, ugye először itt az initialize components fog meghívódni, ugye ez automatikusan létrehozott parancs, ez fogja betölteni a formra az összes kontrollunkat, gombok, labelök, groupboxok, stb. Tehát ez végez legelőször, és utána én közvetlenül betöltöm ugye az itt létrehozott stat, nyert, vesztett és döntetlen változóinkba frissen azokat a bizonyos eltárolt értékeket, amiket itt mutattam. Ezt így lehet megtenni, hogy properties.settings.default, alapból ez a neve, a defaultot azt hiszem lehet módosítani, de a lényeg, hogy properties settings default pont a változó neve, ami jelen esetben nyert, vesztett és döntetlen. Tehát, ahogy betölt az alkalmazás, ebből a lokálisan a gépen tárolt fájlból betölti éppen a fájlban lévő aktuális utoljára mentett értékeket. Majd van itt egy eljárásunk, ami kiszámolja a statisztikát, ezt most picit hagyjuk későbbre. Szóval itt beolvassuk alkalmazási indulásnál az új adatokat, és valahol pedig ugye mentenünk kell, ez ott fog megtörténni, hogy ugye itt van az utolsó elbírálásunk a program végén, hogy döntetlen lett a végeredmény, játékos nyert vagy CPU nyert. Én ezt annyival egészítettem ki, hogyha döntetlen, akkor a stat döntetlent növeljük ugye 1-jel, ha játékos nyert, akkor stat nyertet növeljük 1-jel, és ha CPU nyert, akkor stat vesztettet növeljük 1-jel. Itt ismét számolunk egy statisztikát, amit mindjárt mutatok, és nagyjátok már elfelejtettem. Amint kiszámoltuk a friss statisztikát, és ugye visszaállítanánk a gomboknak az elérhetőségét, tehát befejeződött egy kör lényegében, itt hasonlóképpen tudunk menteni, properties.settings.default.nyert, tehát ide beadjuk az éppen aktuális nyert értéket, vesztett értéket, döntetlen értéket, ez azt hiszem egyértelmű, és még itt annyit kell megtennünk, hogy pont save. Ezzel a rendszer el fogja menteni abba a bizonyos automatikusan generált, ezt elfelejtettem mondani fájlba, a bizonyos statisztikánkat, tulajdonságainkat. Mindjárt megmutatom, hogy hol van ez a fájl, és hogy néz ki, hogyha szeretnétek megnézni, de hibátlanul működik így az első futásnál is. Ugye én kinulláztam most mindent, úgyhogy az olyan lesz majd, mintha első futásunk lenne. Szóval van még egy stat számoló, ugye, amit meghívunk a programinduláskor és minden kör végével. Itt nincsen semmi extra. Csináltam egy int összes változótól, hogy összeadjuk a nyert, döntetlen és vesztett körök számát, tehát az összes lejátszott kör számát. Label összes pont text lesz a label összes pont text, ugye ő van nekem itt, az a lejátszott meccsek száma, hogy az összes. Nyer százalék text néven van nekem itt egy nyerési arány, tehát nyerési arány, itt van kiszámolva, hogy double formában akarjuk ugye, hogy ide kell tenni egy double-t. A statisztika nyertet osztjuk az összessel, és megszorozzuk 100-zal, hogy százalékot kapjunk belőle. Itt a 2.f, ez egyenértékű azzal, hogyha azt írtam volna, hogy toString idézőjelben F2, ugye ez annyit fog csinálni, hogy stringi alakítja itt a double értékünket, és 2/10 hely lesz a végén, tehát hogy .00 vagy .15 vagy stb. Végén pedig label döntetlen.text, ugye az nekem szintén itt van, döntetleneknek a számát írjuk ki, egészen egyszerűen stat döntetlennel. Oké, nézzük is meg, nyomok egy papírt, 3, 2, 1, igen, ezt begyorsítottam egy picit 1000 millisekről 600 millisekre. Ez most döntetlen lett, láthatjátok, lejátszott, megnövekedett 1-re, a döntetlen pedig szintén 1-re, nyomok megint egy papírt. Játékos nyert, lejátszott 2, nyerési arány 50%, ugye, ha megfigyeltétek, hogy az összesből osztottam le a nyertet, tehát a döntetlen nem minősítjük jelenleg a nyert körnek, nyomok egy ollót. Ez CPU nyert, 3 körből 1-et sikerült egyelőre nyernünk, úgyhogy 33%. Hát ezt itt el lehet nyomkodni. Most jegyezzük meg ezt az állapotot, 4 meccs, 25% egy döntetlen, becsukom, visszanyitom, és ugyanúgy itt vagyunk. Mutatom ezt a fájlt, hogy ezt hol találjátok meg. Elnyitottam most ezt a fájlt VS Code-ban, ez így fog kinézni. Az elérési útja a következő. Célmeghajtó, ugye, hát azt hiszem ez minden esetben célmeghajtó lesz, így van. Felhasználók vagy users mappán belül lesz a ti Windows fiókotoknak a neve, nekem ez most Gerannal van rövidítve. Ezen belül van egy appdata mappa, azon belül egy lokál mappa, és ezen belül lesz egy
negyedik nap nevű mappa, ugye ez a projekt neveteknek megfelelő mappa, ezen belül pedig egyértelmű, mert csak egy-egy mappán belül van minden. Van egy ilyen hosszú hash-sel rendelkező mappa, és ebben egy 1.0-ás mappa, és abban lesz a user config, ezt meg is mutatom nektek úgy, hogy van egy ilyen shortcut egészen az updatáig, ezt a következőképpen tehetitek meg. Ha nyitok egy start menüt, és beírjátok, hogy updata %, akkor ide egyen egészen gyorsan el fogtok tudni jutni. Ez viszont a roaming mappa. Innen annyit kell csinálni, hogy egyet visszaléptek, itt lesz a lokál, itt lesz a csalok, negyedik nap, és akkor innentől itt van benne egyértelműen user config. Ez bármilyen szövegszerkesztő meg tudjátok nyitni. Oké, hogy néz ki a user config fájlunk? Hogy néz ki a user config fájlunk? Ez egy XML típusú fájl, UTF-8-as enkódolású, úgyhogy, mint mondtam, bármilyen szövegszerkesztő meg tudjátok nyitni. Akinek ismerős az XML-es rendszer, itt fel van építve egy nagyon egyszerű XML struktúra, és abban van itt a 3 általunk létrehozott beállítás elmentve, van a nyert, van a vesztett és a döntetlen, ennek pedig ugye itt vannak az értékei. Ezt meg is tudjuk nézni real-time, ha minden igaz, tehát itt fut a kis alkalmazás. Én ezt mellé nyitom, és amint módosítást hajtunk végre lényegében, tehát hogy játékot nyerünk 2-2-1, és 2-2-2 lett. Ha ezt nem VS kóddal nyitjátok meg, ugye én ezt VS kóddal nyitottam meg, ennek az az erőnye, hogy automatikusan frissít itt real-time minden olyan fájlt, ami nyitva van. Ha egy jegyzettömbben nyitjátok meg, valószínűleg újra be kell zárni, és meg kell nyitni ahhoz, hogy itt változást lássatok, de egyértelműen látjuk, hogy itt azonnal játék végeztével adatcsere történik, és ezért így eldől, hogy hogyan történik ez a adatmentés és visszanyitás. Én ezt nagyon szeretem használni, ezt a Properties Settings Default dolgot, mert ténylegesen nagyon megkönnyíti az ilyen projektfájloknak, vagy hát az ilyen applikációs adatoknak a mentését. Nyilván erre ezt megcsináljátok abszolút manuálisan is, általában felesleges, van az a szituáció természetesen, amikor arra van szükség, hogy létrehozunk egy egyedi kiterjesztésű fájlt, egyedi adatstruktúrával és ilyenekkel, megtehetjük, ennek nincsen semmi akadálya. Jó, ennyit szerettem volna a feladattal kapcsolatban, remélem ti is megcsináltátok ezt a kis kiegészítést, legalább a statisztika számolás részét, én ezeket majd meg fogom nézni, akár még a kihívás után is Facebook csoportban, is igyekszem rájuk reflektálni. Nos, el is érkeztünk a 5. napunk második részéhez, aminek ténylegesen az átadott tudás lesz a központja. Szerettem volna az utolsó nap alkalmával picit beszélni a 2023-ban manapság elérhető ilyen programozást segítő platformok, fórumoknak a használatáról és prioritásáról, hogy mit érdemes ilyen esetben használnátok, mert hogy ebben az évben elképesztően, vagy hát ebben és az elmúlt év végén elképesztően nagy ugrás következett be az ilyenfajta tanulásban és hibakeresésben és segítségkeresésben. Nagyon nagyot ugrottak a mesterséges intelligenciák, a közszemély számára elérhető mesterséges intelligenciák az átlag személy számára elérhető. Bizonyára hallottatok nagyon sok ilyenről, nagyon sok helyen jelen vannak, most már nagyon sok verziójuk van, nagyon sok nagy cég csinált ilyet, stb. Azzal kezdeném az egészet, hogy én még akkor kezdtem el megtanulni programozni így önszántamból, amikor még nem volt ChatGPT, nem voltak ilyen AI-ok. Akkor a legnagyobb, leghasznosabb oldal az a Stack Overflow volt. Mi is a Stack Overflow? Stack Overflow ez egy ilyen hatalmas fórumrendszer, és annak is az egyik programozásra specifikált oldala. Itt lényegében abból származik információ, hogy emberek segítséget kérnek más tapasztaltabb programozó emberektől. Ez konkrétan úgy néz ki, hogy van egy problémád, bemutatod, leírod, ez a kód, ezt csinálja, valami nem jó, segítsetek, létszi, és nagy eséllyel, ha szerencsében is tényleg olyan probléma, ami eddig még
nem volt megoldásra, és valaki úgy látja, hogy akkor szeretne ebben segíteni, akkor ő ebben segítséget nyújt. A lényege az egésznek az, hogy régen, 2 évvel ezelőtt itt volt elérhető lényegében az összes információ, ami ilyen gyakori volt, mert hogy minden problémával egyszer már legalább találkoztunk. Biztos, egyértelmű, ez programozásban így van. Ha jó irányba haladsz, de valami mégse sikerül úgy, ahogy gondolod, vagy valami tényleges hibába futsz, amiben segítség kell, akkor valaha egyszer egy emberrel már biztosan megtörtént, hogyha az interneten lesz róla példa. Meg kell találni, úgy kell értelmezni, hogy a saját mi szituációnkban kell ezt értelmezni, át kell picit fordítani a mi szituációnkba, de itt nagyon sok adat volt elérhető, de jöttek az AI-ok, visszatérve ide. ChatGPT-ről fogok itt egy picit beszélni, mert én azt használom egészen gyakran, akár programozás szempontból, akár egyéb más problémák megoldására is, elsősorban programozás szempontjából. Google bármilyen keresőbe beírjátok, hogy ChatGPT, elsőnek biztos, hogy ezt fogja kidobni. Itt egy sima bejelentkezést fog igényelni a dolog. Regisztrálhattok egyenesen ide is, de sokkal egyszerűbb, hogyha Microsoftos, Apple-ös vagy Google-ös fiókkal jelentkeztek be. Nyugodtan jelentkezettek be, nem veszélyes egyáltalán ez az egész, csak ténylegesen egy azonosítás szükséges. Én most Google-en fogok bejelentkezni, és itt takargatni fogok adatokat. Jó, meg is érkeztünk, ez az alapoldal, ez egy új chat lényegében, ide azonnal tudunk már üzenetet írni, és itt oldalt láthatóak azok az ilyen beszélgetések lényegében, mert ezek ilyen fejezetek, ilyen csetek, ilyen beszélgetések, amiket már lefolytattam én a múltban, ezeket át lehet nevezni, úgyhogy nekem így egészen igyekezni szoktam, hogy kb. Rendezettek legyenek, és vissza tudjuk benne keresni, hogyha szükséges, nagyon szükséges, bár általában egyszerűbb újra megkérdezni ezt az adott problémát, mint hogy visszakeresgélni. Nos, itt még észrevehetitek, hogy van ChatGPT 3.5 és van ChatGPT 4, ez egy fizetős verzió, jelenleg azt hiszem nem sokára fog már frissülni ingyenesen a 4-re. Elképesztő frissítések és újítások lesznek az új verzióban, úgyhogy ez nem fog megállni mostanában ez a történet. Abszolút hasznos tényleg, tehát hogy elképesztő mennyire hatékonyan lehet vele dolgozni, és az olyan dolgokat éri meg vele elvégeztetni, amit hát egyrészt vagy research, tehát hogy olyan jellegű kérdéskeresés, amilyen információnak nem vagy a birtokában, és szeretnéd, hogy ő segítsen ebben, vagy amire ezek abszolút nagyon jók, hogy olyan feladatokat végeztessünk el vele velük, mint AI-ok, hogy ami nekünk nagyon sokáig tartana. Lásd, ír nekem 100 float értéket lényegében, amivel majd szeretnék egy grafikont rajzolni. Most ahelyett, hogy én random értékeket írogatnék billentyűzeten, vagy Excelbe húzogatnám a táblákat, megmondom neki, hogy adj 100 float értéket, és adni fog 100 float értéket, kész. Tehát olyan feladatokat, vagy olyan dolgokat érdemes vele megcsináltatni, ami amúgy nekünk nagyon manuális munkának minősülne, és ő simán meg tudja csinálni 2 másodperc alatt. Kész. Ez a lényeg az egésznek. Azt még hozzátenném, hogy mivel ezek lényegében maguktól tanulnak, ezek a programok meglévő információ alapján hibáznak biztosan, tehát sokszor van, hogy hibáznak. Meg lehet ilyet figyelni egyébként, hogy régebben én szerintem kevesebbet hibázott ilyen programozás szempontból, egy ChatGPT mostanában picit többet, de lassan már mégis kevesebbet, tehát ilyeneket észre lehet venni, fejlődnek. Lényege az, azt szerettem volna mondani, hogy akkor tudjátok jól használni az ilyen alkalmazásokat, ilyen felületeket, ha felül tudjátok bírálni azt, hogy ő jó infót adott-e. Tehát ad nekünk egy kódrészletet, azt meg kell nézni először, hogy jó-e. És addig kell módosításokat kérni tőle, ameddig jó nem lesz, vagy nekünk kell elvégezni úgy azt a módosítást, hogy a mi esetünkben jó legyen. Tehát ne felejtsük el, nem 100%-osan garantált, hogy ezek jó választ fognak adni mindenre. Na, nézzünk meg egy példát. Ezt még elfelejtettem mondani. Tud magyarul, ami úristen újdonság, mert hát a magyar nyelv az picit milyen nemzetközi színvonalon elég alacsonyan van. Tud magyarul.
Nem tökéletesen, ebből fogjátok legjobban látni, hogy nem tudnak még ezek tökéletesen minden, de tud, és azt hiszem, hogy egészen hatékonyan lehet vele magyarul is dolgozni. Én angolul szoktam, angolul szeretek. Jó, nézzünk meg egy problémát, mondjuk akkor meg is nézhetjük ezt az adj nekem 100 random float érték problémát. Megpróbálom magyarul. Jó, igen. Na, most ő feltételezte azt, hogy Python programozási nyelvet használunk, és leírta azt a kódot, ahol 100 darab 0 és 1 közötti véletlen levegőpontos értéket fog tartalmazni, nagyon szépen fogalmazta, meg így van, és ad egy pici leírást is arról, hogy mit csinált ő éppen. Én most, azt hiszem, hogy bízom benne, hogyha megmondom neki, hogy így is van, tessék, tényleges értékeket kérem, és megkapunk 100 darab random float értéket. Innentől ezt meg fogom kimásolni, hogy csinálok valamit szeretnék. Ez a lényeg az egésznek. Nem kérdez, csinálja. Ha megérti azt, tehát az a nehézsége az egésznek, hogy rá kell venni nagyon jól irányzott kulcsszavakkal őt, hívom őnek, szóval rá kell venni őt nagyon jól irányzott kulcsszavakkal, hogy megértse azt a feladatot, amit mi szeretnénk vele elvégeztetni. Most akkor challenge-eljük meg itt egy picit a szituációt. Erre kíváncsi leszek. Kifejezettem. Eddig nem tűnik rossznak. Megkértem neki, hogy írjon nekem egy programot, ami C-Sharpban, vagy írjon egy programot C-Sharpban, ami konzolos applikációban kőpapíroló játékot futtat. Oké, mehet, csináljuk. Nézzük, sőt, nyitok egy új projektet, és ténylegesen most kíváncsi vagyok rá, hogy mennyire járt el jól. Konzolos applikáció, create. Mindjárt leépül a kezelőfelületünk, és én csak bemásolom az egészet. Nincs hiba egyelőre. Az nagyon jó jel. Indítsuk el. El is indult. Nagyon jó. Válasz kő, papír, olló vagy kilépés. A K kő, P papír, O az olló, a Q pedig a kilépés. Választok egyet, K. Számítógép választott kőt, választottál kő, számítógép nyert. Jó, akkor azt hiszem, ő úgy minősíti, hogyha ugyanaz van, hogy mi vesztettünk, tehát ő nyert. Oké, akkor nézzünk egy újat. Olló, számítógép nyert, kő. Ez gyanús nekem. Nem. Jó ez. Én választottam papírt, ő választott ollót, vesztettünk ismét. Gratulálok, nyertél. Itt van egy, most papírt választottam, ő pedig nem. Mi választottunk? Mi van? Én választottam papírt, ő pedig követ, úgyhogy ő nyert, nyomok egy kút, akkor pedig kilép az alkalmazásból. Ennyi, kész, működik. Tehát innentől már csak annyi módosítást végezhetünk el rajta, hogy picit szebben nézzen ki, vagy ugye betehetjük ezt az egészet egy Windowsos form mögé, de láthatjátok, hogy nagyjából ez a feladat, mert hát működik ez a feladat, picit máshogy néz ki, ahogy mi azt feltétlenül így, vagy hát picit máshogy néz ki ahhoz képest, hogy én nekiálltam problémának, de működik. Ez a durva az egészben, és ténylegesen 10 másodpercnél nem tartott tovább beírni, és ő neki leírnia. Úgyhogy az a lényeg elmondanomnak, hogy használjátok. Ne csak programozásra, nyilván most itt erre szerettem volna picit kiélezni a dolgot, nem muszáj programozásra, mindenféle dolgot meg lehet vele oldani, használjátok, próbáljátok, abszolút hatékonyságra van kiélezve az egész, vagy kell kiélezni ezt az egészet. Én úgy gondolom, hogy főleg a programozásban a hatékonysága a kulcsa annak, hogy mennyire tudsz gyorsan, tehát tényleg az, hogy mennyire tudsz gyorsan dolgozni, mennyire tudsz pontosan dolgozni, és ebből lesz a hatékonyság. Én ezt így látom. Úgyhogy tényleg használjátok, próbálgassátok, remélem, hogy ez így még plusz infónak a végére, aki nem tudott róla, annak biztosan nagy segítség lesz. Aki tudott róla, az pedig azt hiszem tudja, hogy ezeket érdemes használni manapság, úgyhogy nekik nem mondtam újat. Lényeg, hogy használjátok a munkátokhoz.
mert segít. Tanulni is segít, a nagy feladatok elvégzésében is segít. Úgyhogy have fun, tényleg. Elérkeztünk ugye viszont az 5. nap végére, még a videó végén Gábor is el fog tőletek köszönni, viszont mivel időben úgy, tehát már elindult a kihívás, mikor ezt a részt én most felveszem, úgyhogy azt hadd mondjam el, hogy nagyon örültem annak, hogy ennyien jöttetek, és ilyen sok visszajelzést adtatok, tényleg nagyon jó volt látni, és nagyon jó megoldásokat láttam olyan problémákra, amiket én totálisan máshogy oldottam volna meg, úgyhogy ennek nagyon örülök, és tényleg nézzétek meg egymásnak a megoldásait, érdemes, mert abból tanulunk. Úgyhogy egy abszolút jó élménynek élem meg ezt a kihívást, és remélem, hogy ti is így vagytok ezzel, és remélem, hogy tényleg akár kezdőnek, akár akár kezdőnek, akár már a tapasztaltabb személynek is tudtam olyan infót átadni, ami megérte ezeket a napi 30-40 perceket. Használjátok fel ezt a tudást, és gyerünk és csináljátok, és induljatok el a programozásnak az útján, mert manapság ez megéri, és fun, és hasznos, és hatékony. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok velem ezen a napon és ebben az elmúlt 4 napban. Átadom Gábornak a szót. Köszönöm, sziasztok! Hát el is érkeztünk az utolsó nap végéhez. Reméljük, hogy tetszett nektek, reméljük, hogy ebben az 5 napban át tudtunk adni annyi értéket, ami megérte a rááldozott időtöket, megérte a figyelmeteket, megérte azt a belefektetett munkát, amit beleraktatok. Nagyon hálásak vagyunk nektek, akik itt voltatok, örülünk, hogy ennyien érdeklődtetek iránta. Jó látni számunkra, hogy tényleg sokat érdekel a programozás, és tényleg látják benne a potenciált, mert ez egy tényleg nagyon-nagyon hasznos dolog, szakma, és nagyon-nagyon izgalmas tud lenni. Amit a kezedbe adtunk, az már jóval előrébb jutatott a programozóvá válás útján. Tudjuk, ez még viszonylag úgymond kevés, de ennyi fér bele ebbe az 5 napba, ezekbe a videókba, ezekbe a 30-40-50 perces videókban nem nagyon tudunk többet berakni, úgyhogy tényleg el tudjuk magyarázni dolgokat, ki tudjuk fejteni, ki tudjuk bontani. És pont ezért szeretnénk egy segítséget nyújtani nektek ezzel a kurzussal, amiről már beszéltünk, amit a holnapi nap folyamán fogunk megnyitni, amiről én e-mailbe és a Facebook csoporton fogtok értesülni. Ezt azért tesszük, hogy egy olyan biztos alapot tudjunk nektek nyújtani, amit itt nem tudtunk amit itt nem tudtunk megfelelően kibontani, viszont elég lesz bőven ahhoz, hogy el tudjatok indulni azon a folyamaton, aminek a végén az a karrier áll, amit el szeretnétek érni, ami azt a rengeteg előnyt jelenti, amit már említettünk, hogy otthonról dolgozhattok, akkor, amikor akartok, dolgozhatok szabadúszóként, ti osztjátok be az időtöket, és így tovább. Nyilván nem azt jelenti, hogy megcsinálod ezt a kurzus, és te rögtön high-end szoftverfejlesztő leszel például, be kell rakni időt, bele kell rakni a munkát, de tényleg megéri, mert a végén az ember áll, vagy melynek a végén tényleg az a karrier áll, ami sokatok számára vágyott. És egy olyan tudást fog tudni ez átadni, ami nem igényel papírt ahhoz, hogy el tudtok helyezkedni, mert nem azon múlik. Hiába van papírod, hiába lóbálod, hogy igen, én ennyit érek, itt van a papírom, de ha nincs meg a tudás, kevés, nem jól megalapozott, nincs begyakorolva, akkor semmit nem fog érni. Pontosan tudni fogják, látni fogják a cégeknél, hogy ez csak így, ez egy felszínes dolog, de mi igyekszünk tényleg elmélyíteni a tudásotokat olyan szinten, amennyire csak tudjuk. És tényleg kiérdemelted, hogyha eljutottál ide, hogy részt vegyél ebbe a kurzusba, mivel limitáljuk a helyek számát, csak számotokra fogjuk először megnyitni, és nagyon sok szeretettel várunk mindenkit, aki tényleg érdeklődik iránta, és tényleg belátja azt, hogy mennyire lehetőség rejlik ebbe. Ugye a honlapi nap folyamán nyitjuk meg, ahogy már említettem. Nem akarjuk, hogy annak a rovására menjen az egész dolog, hogy ne tudjunk veletek foglalkozni, hogyha igénylitek, hogyha elakadtok, hogyha bármilyen kérdés fölmerül. Ezért limitáljuk a helyeket. Az idejét is limitáljuk, hogy nyitvatartásnak 1 hétig lesz nyitva. Az jelenti, hogy holnap hétfőtől vasárnap estig lezárjuk, és csak pár hónap múlva lesz talán elérhető, de ezt még pontosan nem tudjuk. Szeretnénk mindenkit, aki bejön ebbe a programba, végigvinni azon a folyamaton, megalapozni a tudását annyira, hogy ő utána tudja csinálni az útját, és el tudjon indulni.
Igazából nem akarom húzni az időtöket, tényleg nézzétek a Facebook csoportot, oda is be fogjuk posztolni, nézzétek az e-maileket, oda is el fogjuk küldeni az elérhetőségét az oldalnak. Kedvezményes áron fogjátok tudni megvásárolni az elején, utána növekedni fog az ára a hét második felétől. És tényleg várunk szeretettel mindenkit a Kotusba, aki belátta azt, hogy te mekkora lehetőségre elég ebből is érdeklődik iránta. Köszönjük, hogy itt voltatok, köszönjük, hogy végignézted, reméljük, hogy hasznosra találtad ezt az 5 napot, és várunk szeretettel. Szia!